Polgármesteri fogadóra, út- és járdafelújítás, parkolás, avarégetés, vadállatok a témák között. Új zebra és busz megálló, fejlesztések a dolgozók útján, a Minerván és az Alkotás utcában. Zene és lakoma, Purimot ünnepelt a Városi Zsidók Közössége koncerttel és Hámán táskával. Jó estét kívánok, ez a Szombathelyi Televízió híradója. Út- és járda felújítás, parkolási problémák, avarégetés, sporttámogatások. Sokféle téma szóba került Nemény András csütörtöki online fogadóóráján. A polgármester a lakosság kérdéseire válaszolt. A legtöbb kérdés az utak állapotával kapcsolatban érkezett. A polgármester emlékeztetett, 800 millió forint értékű útfelújítási programot dolgoztak ki az idei évre, amiből 9 forgalmas útszakaszt hoznak rendbe, a későbbiekben pedig a TOP Plus fejlesztési programból 8,5 milliárd forintot szánnak hasonló célra. 30 éves adósságunk az útfelújítás, és már sok helyen kell kátyúzni, de én abba hiszek, hogy csak az az út jó, amelyiket már felújítottunk. A kátyúzás az mindig csak ideiglenes megoldást ad, persze az is jobb, mint a semmi. Úgyhogy mi a városvezetéssel együtt azt gondoltuk, hogy lépésről lépésre Szombathely összes rossz állapotban lévő útját fel szeretnénk újítani. Készen állnak a Komlósi utca tervei, ahogy a Rohonci 29 mögötti parkolók aszfaltozása is megvalósul a jövőben. Kérdés érkezett a Sólyom utca megnövekedett forgalmának kezelési lehetőségeiről, a Deák Ferenc utcai és a Mocorgó óvoda melletti parkolási problémákról. Kiderült az is, hogy belterületen továbbra is tilos az avarégetés. A parkerdő külterület, ott a katasztrófavédelem adhat engedélyt. Többen kifogásolták a járdák állapotát, a problémát 100 millió forint értékű felújítási programmal kezelik. Panasz érkezett a Rigóvölgyi utca környékén jelenlévő vadak miatt. A vadészleléseket az önkormányzattal szerződésben lévő vadásztársaságnak lehet bejelenteni. A polgármester beszélt a nyugdíjasok 10 000 forintos támogatásáról is. A nyugdíjfolyosítótól is kell adatot kérnünk, és a kormányhivataltól is. Ez mindjárt megtörtént a közgyűlés után. Ennek van egy határideje, hogy meddig kell, hogy megkapjuk. Most már lassan megkapjuk a nyugdíjfolyosítótól a neveket, a kormányhivataltól a címeket, és onnantól kezdve postai úton tudjuk kézbesíteni. Úgyhogy májusban mindenki számára ez a postán keresztül meg fog érkezni. Az 1000 fa programban a Prenornál lehet majd átvenni az igényelt csemetéket, a balkonnövényekről most értesítik ki a pályázókat. Szóba került az SKK-a támogatása is. Nemény András elmondta, ingyen adott az önkormányzat egy 70 millió forint értékű telket kézilabdacsarnok építésre, és növelték a csapat éves támogatását. Az utalás feltétele továbbra is a klub teljes átvilágítása. A polgármesteri online fogadóra visszanézhető a város hivatalos Facebook oldalán. Nem valósult meg Szombathelyen az óvodapedagógusok 32,2%-os béremelése, állítja Illés Károly. A Fidesz-KDNP közgyűlési frakciójának vezetője az Aréna óvoda előtt tartott sajtótájékoztatót ma délelőtt. László Győző alpolgármester válaszközleményben cáfolta a kijelentéseket. Felháborodva értesültek róla, hogy nem valósult meg Szombathelyen az óvodapedagógusok 32,2%-os bérfejlesztése, kezdte a sajtótájékoztatót Illés Károly. Míg országosan bruttó 630 ezer forint az óvónők átlagbére, Szombathelyen 582 ezer forint. A Fidesz-KDNP frakció vezetője két levélre hivatkozott. Az egyiket Nemény András írta Maruzsa Zoltánnak, amelyben a bérfejlesztés forrását keresi. A válaszlevélben pedig az államtitkár egyértelműsíti, hogy a bérfejlesztéshez szükséges forrás rendelkezésre áll. Azt idén januárban és februárban folyósította az államkincstár. Illés Károly felszólította a polgármestert, hogy fizessék ki az óvónőknek az emelt bért. László Győző közleményt juttatott el szerkesztőségünkbe, melyben azt írja, a kormánytól kapott valamennyi forrást az óvodai szektor béremelésére fordították, és mivel az összeg nem állt összhangban a kormányzati kommunikációban megfogalmazott mértékkel, keresték a lehetőségét annak, miként tudnának még több pénzt juttatni az óvodai dolgozóknak. Az Illés Károly által hivatkozott levél állításait a jövő héten tételes pénzügyi kimutatásokkal fogják megcáfolni, ígérte az alpolgármester. Hozzátette, aki hazugságot állít, azzal szemben megteszik a szükséges jogi lépéseket. Gyalogátkelő hely létesül a dolgozók útján, megújult a buszmegálló a Minerva lakótelepen, vízvilágnapi előadó ülést tartottak a Városházán, kiállítás nyílt a kirakatokban és a könyvtárban is. Rövid híreink következnek.
gyalogátkelőhely létesül az Eötvös József utca és a Dolgozó kutya között, jelentette be a Facebookon Horváth Attila oladi képviselő. Elkezdődnek a tervezési munkák, és pár hónapon belül kiépítik az új zebrát. Így biztonságosabb lesz az átkelés a kerékpárútról az Angolkert utca irányába. Felújítják az itt lévő buszmegállót, új leszállószigetet építenek, korszerű utasvárót telepítenek, és megépítik a hiányzó járdát is. Befejeződött a Déméter utcai buszmegálló felújítása a Minerva lakóparkban. Kényelmesebb, biztonságosabb használhatóság érdekében a Szova munkatársai meghosszabbították a megállót, kiépítették a leszállóperont, cserélték a szegélyköveket és betonlapos járdával kötötték össze a buszmegállót a közeli nagyáruházhoz vezető járdaszakasszal. Megújult az Alkotás utcában az Acél és Bártfa utcák közötti járda 200 méter hosszú szakasza, adta hírül Facebook oldalán Puc Attila, a körzet képviselője. A Szova ZRT munkatársai a repedezett, balesetveszélyes felületet feltörték és új aszfaltburkolatot terítettek. Március 22-e a Vízvilágnapja, amely felhívja a figyelmet a víz fontosságára, védelmére. Az idei motto: víz a békéért. A Nyugat-Dunántúli Vízügyi Igazgatóság, a Magyar Hidrológiai Társaság területi szervezete és a Vasi Víz ZRT ünnepi előadó ülés szervezett a Városházán. A jelenlévőket Gár Róbert vízügyi igazgató köszöntötte, majd 5 szakmai előadás hangzott el többek között a vízért folytatott háborúkról, a határvízi együttműködésekről és a Rába ökológiai állapotáról. Ültessünk, hogy élhessünk címmel tartott rendezvényt a Kereszténydemokrata Néppárt Vasvár megyei szervezete, melynek keretében almafa csemetéket ültettek a magvető tanoda udvarán. Székely János megyés püspök és Ázbej Trisztán államtitkár, a KDNP alelnöke az összefogás fontosságát emelte ki beszédében, utalva arra, hogy a fák és a gyerekek is törődést, odafigyelést igényelnek. A csemetéket a megyés püspök áldotta meg. A Műterem csendje címmel megnyílt Torjai Walter festőművész kiállítása a Berzsenyi könyvtárban. Az alkotó a legújabb munkáit hozta el a tárlatra. A kollekciót a sokféleség jellemzi. Látomások, nőalakok, portrék sorakoznak a falon. Torjai Walter fejből, fotókról és szabad a látás után is fest, egyre több színt használ és szívesen kísérletezik. A kiállítás április 12-ig tekinthető meg. Szabadság, szerelem a kirakatban címmel kiállítás nyílt csütörtökön a belvárosi kirakatokban a Savaria Tendency Art Group szervezésében. A rendhagyó tárlatot Horváth Soma alpolgármester nyitotta meg, a sétát a kiállítópontok között Fűzfa Balázs irodalomtörténész vezette. Bodorkós András, Jenei Ferenc, Szántó István, Tétakács Tibor, Veres Éva és Veres Gábor alkotásai április 5-ig tekinthetők meg az üvegek mögött. Nyit a húsvéti vásár a főtéren. Ezt hozza címlapján a Savaria Fórum idei 11. lapszáma. A tartalomból. Cikk sorozat indul az elmúlt 5 év történéseiről, fél éves bontásban. A fogadóóra rovatban interjú Takácsné Tenki Máriával, a belváros képviselőjével. Március 15-i ünnepségsorozat és elismerések a magyar sajtónapján. Bemutatkozik Buti Olivér, ifjú szombathelyi artista. Tragikus hirtelenséggel elhunyt Földesi Jánosné, a Bogja Népzenei Együttes alapítója, vezetője. Neve összeforrt a Vasi Népzenével. A váratlan halálhírt a Paragvári utcai általános iskola közössége tudatta Facebook oldalán ma délben. Mint írják, a mindenki által szeretett és tisztelt tanár Rózsa néni hatalmas űrt hagyott maga után. Kedves személyiségét, emberségét örökre szívükben őrzik. Földesi Jánosné a Bogja Népzenei Együttes egyik alapítója, vezetője, a Vasi Népzenei élet kulcsfigurája volt. Az együttest éppen 40 éve, 1984-ben hozták létre tanárképző főiskolásokból, azóta folyamatosan működik. Célja a magyar népzene hagyományokhoz hű elsajátítása és továbbadása a közönségnek. A régió valamennyi jelentős táncegyüttesével dolgoztak, állandó kísérői az Ungareszka és a Gencsapáti hagyományőrző táncegyütteseknek. Felejthetetlen táncházak, táborok, koncertek fűződnek a zenekarhoz. Földesi Jánosné Rózsa 59 esztendőt élt.
Gépekkel és kézi erővel dolgoztak a Szova és a Szompark munkatársai csütörtökön a Joskarola lakótelep több utcájában az összehangolt tavaszi nagy takarítás részeként. Folytatódik a tavaszi nagy takarítás a Joskarola lakótelepen, ami az aluljáró és a piac melletti parkolók megtisztításával kezdődött. Csütörtökön a hajnal, tavasz, ősz és nyár utcákban dolgoztak a Szompark és a Szova munkatársai. Megtisztították a parkolókat, az úttestet, a vízelvezetőket és a járdákat. Az érintett szakaszokat a közterületfelügyelet előzőleg lezárta, hogy a parkolóautók ne akadályozzák a munkát. Hála Istennek azt tudom elmondani az elmúlt év, illetőleg az idei hónapok tapasztalatai alapján, hogy a lakosság részére a tájékoztatások nagyon jó átmentek, az információ áramlás jó volt. Nyilván megértik a lakók is, hogy ez az ő lakókörnyezetük, illetőleg az ő megélhetésük szépségére, vagy szépítésének történik. A korábbi évekhez hasonlóan idén is több szakaszban tisztul meg a lakótelep. A következő nagy utca takarítás, az pedig május 21-én lesz a Barátság utca 220 tömbelsőkben. Itt szintén hasonlóan, mint most, kéz és gépi erővel fognak takarítani. A Szompark munkatársai metszik a fákat, illetve a Féhe Kft. Közfoglalkoztatott munkatársai pedig összeszedik a szemetet. A területet ugyanúgy a közterületfelügyelet fogja zárni és biztosítani. A nagy takarítás részeként ma délután önkéntes szemétszedő akciót is szerveztek. A Szompark munkatársai közben már az új, kistestű ebeknek szánt kutyafuttató kialakításán is dolgoznak a Pázmány Péter körút végén lévő zöld területen. A fejlesztés még a tavasszal megvalósul. Március elején kezdetét vette a szombathelyi zsidóhit község már hagyományos szabad egyeteme. A történelmi vallási témájú előadások után csütörtökön zenés programmal válták az érdeklődőket Purim ünnepe alkalmából. Purim ünnepe a perzsa uralom alatt élő zsidó közösség megmenekülésére emlékeztet. A Krisztus előtti 450 körül történt eseményeket Eszter könyve örökíti meg, mondta rövid bevezetőjében a rabbi. Ez egy 2500 éves ünnep, ami nem szerepel magába a Mózes 5 könyvében, hanem egy kései ünnep, szinte az utolsó könyvek egyike beszél róla a Bibliából, hogy mi történt annak idején Perzsiában, a perzsa fővárosban, Susánban, hogyan menekült meg egy nőn keresztül, Ahasvéros király feleségén, Eszteren keresztül a zsidó közösség, a zsidó nép. Az ünnep idén március 23-24-ére esik. Ilyenkor a hagyomány szerint jelmezbe öltöznek és lakomát csapnak, ahol Hámán táskát is felszolgálnak. A jellegzetes édesség a zsidók életére törő Hámán fülét formázza, szilvalekvárral töltve. Lézertésztaszerű narancslével van összegyúrva, citromhéjjal, narancshéjjal, vajjal készül. A szombathelyi zsidó hitközség purimi programja a Szabad Egyetemi előadássorozat részeként valósult meg. Ezúttal az ünnephez kötődő vidám hangulatban koncerttel várták a vendégeket. Én izgatottan várom meg nagy érdeklődéssel, mert én emlékszem egy régi koncertre, és az fantasztikus volt, és hatalmas élmény. Nagyon jó kedvel, végtelen derűvel tudtam hazamenni, hát most bízom benne, hogy a mai is egy hasonló lesz talán. Az Ábrahám fiai együttes először zenélt Szombathelyen. A dalok többsége a Purimról szólt, részletek hangzottak el Eszter könyvéből, de a zenekar repertoáriának más vidám darabjai is felcsendültek. Két hét múlva Izraelről szóló előadással folytatódik a Szabad Egyetem. Vereséggel zárta az alapszakaszt a Szóesent női kosárlabda csapata, amely túlszárnyalva az elvárásokat harmadik helyen jutott a rájátszásba. A lányok a playoffra hangolódva a női rendőrválogatottal játszottak edzőmérkőzést. Az előkelő harmadik helyet szerezte meg a Magyar Egyetemi és Főiskolai Kosárlabda Bajnokság alapszakaszában a Szóese együttese. Szabó László tanítványai csupán négyszer szenvedtek vereséget erősebb csapatoktól, a számukra nyerhető meccseket stabilan hozták. Az első két csapat az annyira kiemelkedik a mi csoportunkból, gyakorlatilag a tavalyi és a tavaly előtti bajnok, akik gyakorlatilag azt mondhatom, hogy alsjátékosok, peremjátékosok, válogatott játékosokkal teletűzelve. Ő ellenük nem volt reális a cél a győzelem, minden alkalommal küzdöttünk becsülettel, ennyire futotta.
A héten edzőmérkőzést játszottak a rájátszásra hangoló szombathelyiek a magyar női rendőrkosárlabda válogatottal. A Nemzeti Együttes három napon keresztül Körmenden tréningezett a Krétán rendezendő Európa-bajnokságra. Ennek részeként látogatott el a szombathelyi egyetemi csarnokba. Covid időszakban nem tudtunk részvenni, akkor lefújták a versenyt. Előtte voltunk Franciaországban, a csapat nagyon szépen helyt állt akkor egy hatfős döntőn, ahol egy hajszálon múlva lettünk negyedikek. Úgyhogy eljött az idő, tehát a ciklus, a négy éves ciklus eljött. Megrendezésre kerül, a Rendőr Sportszövetség benevezte a magyar válogatottat, és most szóval egy éve készülünk a versenyre. A felkészülési mérkőzésen egyfél időn keresztül fej-fej mellett haladtak a csapatok, majd az edzők különböző taktikai elemeket gyakoroltattak. Az összecsapás végén a szombathelyi lányok diadalmaskodtak 83-60-ra. A Vasi együttes várhatóan a Debrecen ellen vívja a rájátszás első körét. A szombathelyi televízió híradóját látták. Műsorainkat az stv.hu címen és Facebook oldalunkon is megnézhetik, híradónkat óránként ismételjük. Én munkatársaim nevében is köszönöm egész heti figyelmüket, viszontlátásra!